Képzeld el egy pillanatra, hogy Neville Goddard ma reggel felébredne a te nappalitban. Kezében a kávéjával ránézne a telefonodra vagy a tévére, ahol épp ömlik a friss hír, válság, járvány, drágulás, háború. Vajon Neville csak legyintene erre? Dehogy. Ő azonnal felismerné, hogy ami a képernyőn zajlik, az nem tájékoztatás, hanem egy támadás, a legszentebb teremtő eszközöd, a tudatalattid ellen. Miért veszélyesebb ez, mint gondolnád? És hogyan védekezne ellene Neville a mai világban? Ezt fogjuk most megfejteni. Neville azt tanította, hogy Isten neve benned a vagyok, angolul I am. Ha azt mondod, gazdag vagyok, azt teremted. Viszont a híradó azt ülteti el benned, hogy veszélyben vagyok, szegényebb vagyok, tehetetlen vagyok. Amikor nézed a drágulásról szóló riportot, a tudatalattidban nem azt mondod, hogy de érdekes statisztika, hanem azt, hogy te jó ég, miből fogok megélni, nem lesz elég pénzem. Látod a különbséget? A média konkrétan ellopja a belső monológodat. Átveszi az irányítást a vagyok felett, és onnantól kezdve nem te teremted az életedet, hanem a szerkesztők félelmei manifestálódnak a te valóságodban. Ez a valódi szabotázs, amikor a saját teremtő erődet fordítják ellened. Ráadásul, amikor este leülsz a tévé elé, rákapcsolódsz egy kollektív rettegésre. Milliók nézik ugyanazt, és milliók félnek egyszerre. Ez egy hatalmas energiaörvény. Ha nem vagy tudatos, ez az örvény beszippant, és elkezdesz olyan dolgoktól félni, amik meg sem történtek veled. Hirtelen betegnek érzed magad, pedig egészséges vagy. Hirtelen szegénynek érzed magad, pedig van mit enned. Ez a média illúziója. Oké, de mit tehetsz? Neville-nek szerencsére volt egy zseniális technikája erre, amit ma is használhatsz. Ha tudod, hogy az étel mérgezett, nem eszed meg, igaz? Egyszerűen kapcsold ki a tévét. Neville azt mondaná, a figyelmed a legdrágább valutád. Ne add oda ingyen a félelemkeltőknek. Ha mégis meghallod, hogy nő az infláció, ne fogadd el végleges tényként a saját életedre nézve. Hunyd le a szemed egy pillanatra, és mondd magadban, ez lehet, hogy a világ ténye, de az én valóságomban bőség van. Írd át a hírt. Lásd magad biztonságban. Lásd a családod bőségben. Ezzel semlegesíted a mérget, még mielőtt leérne a tudatalattidba. A híradó célja, hogy elvegye a békédet. A te feladatod, hogy ezt az érzést mindenáron megvédd. Főleg este, lefekvés előtt, ami a legfontosabb teremtő időszak, szigorúan tilos híreket nézni. Helyette aludj el abban az érzésben, hogy a világod rendben van, és te vagy az irányító. Tegyél egy próbát, csak 7 napig, médiabőjt, és figyeld meg, hogyan tisztul ki a fejed, hogyan tér vissza az energiád, és, ami a legfontosabb, hogyan kezdenek el megjelenni a pozitív véletlenek az életedben. Ha készen állsz visszavenni az irányítást a vagyok felett, írd meg kommentben az én elmém, az én szabályaim. Találkozunk a következő videóban.